Forexezünk saját tőkés számlán, profitunk is van belőle, ki is utaltuk, csak hát ezt ugye valahogyan le kéne adózni, na de mégis hogyan, hogyha neked is ez a kérdés már felmerült a fejedben, akkor ez a videó részben válasz lesz a kérdéseidre. Hogyha te saját tőkés számlán kereskedsz, akkor a te bevételed az árfolyam nyereségből származik. A legfontosabb kérdés az, hogy a te brokered az ellenőrzött tőkepiaci ügyletnek, vagyis etűnek minősül-e, avagy nem ellenőrzött tőkepiaci ügyletnek, vagyis nem etűnek. Hogyha igen, akkor 15% SZIA-t kell fizetned, nincsen 13% szocó fizetési kötelezettséged, a veszteséged az levonható lesz a nyereségedből, és adókiegyenlítést is alkalmazhatsz. Ez azt jelenti, hogy nem trédenként fogsz adózni, hanem éves szinten egyszer, és csak a nettó eredmény számít. Hogyha viszont a te brokered az nem etűs, akkor a veszteséget nem tudod levonni a nyereségedből, a veszteséget is külön le kell adóznod a nyereséged mellett, illetve a 15% személyi jövedelem adó mellé még plusz 13% szócót is fizetned kell majd, úgyhogy eléggé nagy a különbség a kettő között. Hogyha pedig tényleg érteni akarod ezt az egész adózással kapcsolatos témakört, akkor menj fel a weboldalamra, a www.theskipfx.com, mert ott ezt a témakört podcast formájában és blog formájában is megtalálod konkrét példákkal, kitöltési sablonokkal, keresőfelülettel, hogy a te brokered az etüse vagy nem, és ott a saját tempódban ezt az egész témakört fel tudod dolgozni. Hogyha pedig szeretnél ilyen videót PropFirm cégek adózásával kapcsolatban, és akkor írd meg kérlek kommentben, és azt is megcsinálom.